szép, jó pofa. Ezt az utat most olyan szemmel is nézzük, hogy mi lett volna, ha lakóautóval jövünk. Én még ilyen brutális szerpentén nem jártam, gyerekek. Őszintén leszek, nem bántam meg, hogy itthon hagytam a lakóautót. Annyira megterhelő, hogy hihetetlen. Le lehet jutni autóval is. Láttunk képeket, hogy lakóautóval a pofátlanok leálltak. És az utolsó lakóautó parkoló. Na ez mondjuk, Megvan a helyszín. Az a non plus ultra plac. De azért a parkolóért nagyon sokat kell tenni. Itt Európában nem hiszem, hogy találsz szebbet, vagy nem tudom. Nyilván találsz, de ez szép, ez tényleg rendben van. Azt, hogy megéri-e. De várom, hogy vége legyen. Igen, egy 270-et megyünk ma. Tehát ezt komolyan mondom, hogy ez vezetéstechnikailag az egy igen komoly útszakasz. Azért örülök, hogy megnéztük, ezt is láttuk, de szerintem soha a büdös életben nem fogok még egyszer oda elmenni, főleg nem motorral. Arizona, noon on the 7th of June, when they highballed over the pass. Bulldog Mac with a cannon back and a Jaguar hauling ass. Kitty és Kornél bemutatja sárga csekkek nélkül. Most jó nagyot fogunk motorozni, először egy 70 kilométert megyünk Berátba, aztán pedig Albánia talán legszebb látnivalóját fogjuk megnézni, ami nem más, mint az Oszumi szurdok. Az egy jó 120-asra van innen, indulás. Ez a Jetres sor. Igen, itt is hasonlók vannak. Oda nézben érdekes dolgok vannak ott. Aha. Ott lógnak basszus a borjú, azt a mindenit. Ciao. Piac jól meg van pakolva, bőséges választék, itt is az Adidas, de jó pofa hangulatok. És reggel hallottam már műezést. Igen? Nagyon távolról, de hallottam, igen. Ott vannak tyúkokat, ott árult, le voltak feküdve egymás mellett, hallod? Éltek. Egy-két modern épület, nagyon kemény, mennyi leromlott ház. Azt a mindenit. Születő ilyen esélyekkel indul szerintem. Kis hegyvidéki benzinkúton megálltunk itt tankolni. Nagyon érdekes, hogy kártyával nem lehet fizetni, viszont euróban van kiírva az ára. Nagyon kemény. Imádják ezeket a vicces virágokat. Pocsék virágok, mindenhol ez van a temetőkben. Piac. Igazi autentik piac. Ez nagyon autentik piac. Régi vasbódék, berosdásodva. Mögötte ilyen üres épületek. Jó, ez nagyon jó. Ez nagyon meleg. De most nem érünk rá bemenni sajnos. Jövünk egy 100-200 méter, mellett egy ilyen gyönyörű szép park. Kosárlabdapályával, golfpályával. Beértünk Berátba. A
A 36.500 lakosú Berat, vagy ahogy becézni szokták, az 1000 ablak városa, Albánia legősibb települése, több mint 2400 éves. Az oszmán stílusú, sok ablakkal rendelkező lakóházak az Oszun folyó mindkét oldalán kedves látványt nyújtanak. Nagyon szép, jó pofa. Igen, ott van fent egy templom. Az komoly, ott van. A település az UNESCO világörökség része, mely még a kegyetlen kommunizmus ideje alatt is védett volt, így tudta megőrizni mai szép építészeti emlékeit. Beültünk enni már valamit itt Beratban, egy ilyen péksütemény, ez a börek, ami törökben is volt, csak másképpen nézett ki teljesen. 150 forint egy ilyen kemény 150, az sajtos. Igen, és a kóla drágább, mint a... Igen, kólát 300-ért adják. Jó volt ez a börek, de kis vékonyka volt. A lakosság kb. 60%-a mércivel mászkál, nem? Legalább. A többi meg megoszlik a többi márka között. De akkor is csak az eres. És itt van a fő látványosság, a híd a városképpel. Azért azok a hegyek elég jól néznek ki. Nagyon jó. Nagyon festői látképet ad az egész. Úgy élőben valahogy nem az a kis varázslatos gyöngyszem, de fotón nagyon jól mutat, ez biztos. Berat Dél-Albánia gasztronómiájának és kézművességének központja, nagyon híres a gyönyörű kézzel szőtt szőnyegéről, az olívájáról és a fügélyéről. Elég sokan beszélnek angolul, ez a helyi bácsi is már nyomja azért elég jól, elkommunikál, és meglepő módon találkozunk sok ilyen valakivel. Fent a vár, végig egészen elmegy ott hátul jó magasra, szépen felrakták oda. Mi sajnos idő hiányában kihagytuk, de ha Beratban jártok, kötelező látnivaló a csodás panorámával bíró Berat vára. Ez a legnépszerűbb látványosság itt, azon belül is a nyüzsgő Kala várnegyed, aminek különlegessége, hogy a mai napig lakott. A minivárosban számos hotel, szálláshely és étterem van, bizánci templomot és mecseteket is lehet találni, valamint egy érdekes ikonográfiai múzeumi látogatást is be lehet iktatni. Ja, ott a mecset, honnan jön. Beültünk enni kebabot, mert az olyan kevés volt. Ez a kebab, vagy nem tudom mi ez, amit kaptunk, ez valami rémes. A nyers krumpli, Kornélnak a hús is nyers, de szerintem nem. Csak ilyen hájas egy kicsit, de azzal normális lenne még. Tele van ketchuppal, majonézzel szórva, de a legolcsóbb. Az is gagyi. Hát ez, így jártunk, nem ügyes a kislány. Mennyi rendőr? Itt van egy jó nagy kőbánya. Bejárás kizárólag autóval, mert olyan messze van mindentől, hogy és nézd meg, hogy a patakot azért szennyezik, mert ugye a kőiparhoz rengeteg víz kell a vágáshoz. Azért látszik, hogy itt bele-beleüldögetik a patakba. De menjünk, mert rohadt meleg van, 22-3-4 fok. Hála jó Istennek mondjuk. Az igen, ők már visszafele jönnek. Oda kéne átmenni a kis hídon a másik oldalra, mert az a szurdok mellett megy, látod? Megálltunk itt, igen. Milyen jó kis út vezet, van ott egy picike híd. Itt már kezd alakulni a szurdokos jelleg.
van egy gyalogos függőhíd, és ott áll lent egy lakóautó. Na ez így rendben van ez a hely. Ez valamilyen privát hely, nem? Hát ez elképesztő, itt a hegyvidéken egy-egy falu, város és teljes infrastruktúra kiépített üzletek, éttermek, kávézó. Folyik a víz, ja, órán szállja. Itt egy nagy villa, hát ezt a kacsalábon forgó monstrum. Ezen a felvételen meglepődve nézzük, ahogy a hegytetőről fehér zsákokat gurítanak le éppen. Hát ilyet sem láttunk még. Itt alszik egy bácsikon látom. Egyen meg! És itt az újabb hegyvidéki város, szép parkocskával, kis utcafiúkkal. Sziasztok! Milyen szép park! És tényleg itt a benzinkút. És a ludak. Na mi az? Mutogat a bácsi, mi a baj? Hello! Hello. Ciao! Ezen a benzinkúton nincsen benzin. Kifogytak még, úgy láttuk, hogy itt a másik. Ha itt sincs, akkor kérünk valakitől, érted? Akkor csak ad valaki. Megkávékáztunk! Nagyon jó ez a kávézó, nincs kiírva semmi, csak megkérdeztük, nem tud valahol kávézót, és hát ez pont az meg. Meg kocsma. Meg kocsma, igen. 200 lekért, azaz 600 forintért ittunk 2 kávét. Itt tényleg mindenki be van lassulva. Hát ez érdekes világ. Gyere, beveszünk még egy pár kanyart. Ezt az utat most olyan szemmel is nézzük, hogy mi lett volna, hogyha lakóautóval jövünk. Nem lehetetlen küldetés, meg azért láttunk útközben egy pár lakóautót is, tehát ez teljesíthető történet, de a mi lakóautónk az lehet, hogy... Hát meg az összes kanyar itt van. Hú, na hát itt beszívtuk volna már. Dehogy. Hát itt ezt azért megakadtunk volna autóval, meg itt kb. Egy nagyobb jármű is. És a világ végére azért csak vesznek ide, nézzek egy RS8-ast ide kék színben, mégiscsak szép legyen, nem? Ejha, na ez már a szurdoknak az első keményebb része. Na hát ezért a szurdokért sokat kell tenni. Ventillátó. Ejha, igen, oda megyünk szerintem. És panoráma kemping. Autós kemping. Látta. Jesszus. Oda nézzél le. Na itt azért álljunk meg egy szóra. Készítettek ide egy jó kis kilátó pontot. Itt kávéztunk az előbb, ez a Csorovode. Lejöttünk. Ja, itt vagyunk. Vagy nem? Szó szerint szétnyílt a föld. Nagyon komoly. Kimegy az ember lábából a vér, tényleg. Azt a Albán és Amerikai Fejlesztési Alapítványnak a jó voltából. Itt van ez a szép nagy lyuk. Ez a hasadék, itt a fiatal asszony hasadék. Körülbelül 4 méter mély. És akkor nézzük a lényeget. Ez konkrétan szélén állunk, hallod? Hát most ne omoljon le. Ott van egy vízesés valahol. Ott. Látszik, csak kamerán nem biztos. Igen, ez így le van vágva. Elég függőleges. Gyönyörű. Kár, hogy árnyékban van a hegy oldala. Itt vagyunk a Canyon Bridge-nél. Hagynék még kivetni valót maga után, de Jézusom, hát azért meg van erősítve a nyomvonal mentén. És tadám! Jé! Ez látvány. Na ez komoly. Ez nem semmi. Elméletileg egész komoly barlangrendszer van itt a hegyben. Egy 2 barlangnak a nyoma volt, látod? Aha. Azt a...
Az Ossomi szurdokot Európa Grand Canyonjának is hívják, az albán Colorado-nak. 2-3 millió évvel ezelőtt alakult ki a leírások szerint vízerózió következtében. Föld alatt volt víz, és a víz kimosta a földet, és így nyerte el a mostani alakját és formáját. Pont középen tök jól látszódik a vízesés szabad szemmel. Le lehet jutni autóval is. Láttunk képeket, hogy lakóautóval a pofátlanok leálltak. Ott is a vízesés. Akkor drónozzunk egy picit. Innen is üdvözletünket küldjük a Hódosi Offroad Teamnek és a debreceni túramotoros Gumis Rudinak. Kár, hogy nekünk nincs matricánk, de van! És itt a hátoldalán a táblának Basa, Mama, Robi, Bea, nektek is üdvözlet. Nem szédültél, baba? Konkrétan úgy forgattam a fejem, mint hogy ott lennék. Így csináltam, tehát nagyon-nagyon. Nem ez az én sportom, látom már. És az utolsó lakóautó, parkoló. Na ez mondjuk, Megvan a helyszín. Megvan a helyszín. Hello! Yeah. Őket láttuk ott Berátban vagy hol. Aha, na így állnak le a képeken. De nagyjából ez az egy hely van, ahol le lehet állni. Sehol máshol, az biztos, de ez jó. Ezt adom. Ezt adom. Kicsit leraktuk oda a motort, és jövünk fel itt a lépcsőkön. Nagyon komoly szikla hegyrétegződések vannak. Nagyon nagy rafting partikat szoktak itt rendezni tavasszal. Ejha! Oh. Jesszus! Nézz a lábad elé! Ne stresszelj! Wow, bátor a csajszi! It's cold? Yes. Very cold! Gondolom, nem lehet sok fokos. Wow! Gyere életem! Te 4 kézláb jössz? Lemegyek most kutyába. Nézd a lábad elé, ne idegesítsél! De figyelj, itt mászott le, vagy hol mászott itt, le? Aha, itt. Mondjuk nem nagyon hezitált, mert ahogy megérkeztek azonnal. Na nézzük! Nem esel nagyot, baba! Yeah! Itt a kis mini híd. Hű! Azt a gyönyörű szép. Jesszus! Ahogy elindultunk a hídtól, szinte egyből teljesen lapossá vált ez a szurdok. Jöttünk egy 2-3 kilométert, most pedig már megint ilyen nagyon magas sziklák vannak. És mint láthattuk, ott lakóautós plac van. Az a Non Plus Ultra plac. Európában nem hiszem, hogy találsz szebbet, vagy nem tudom. Nyilván találsz, de ez szép, ez tényleg rendben van. Na, még egy kilátópont.
Itt van még egy híd, és íme itt ilyen a kilátás. Nagyjából minden hídról ugyanolyan látványt árul az ember elő. Talán itt szoktak a legtöbben megállni, itt van a legjobban kiépítve a parkoló. A legmagasabb pontok a szurdoknál szerintem így a víztől körülbelül 100 méter lehet. A tengerszint magasságtól pedig 450 méterre teszik. Az egész kanyon maga 26 km hosszú. Szép terebélyes. Ennyi volt az oszumi szurdoki látogatásunk. Már 5 óra elmúlt, lassan fél 6, és 3 óra hossza a hazafelé vezető út. Úgyhogy már sötétedésre fogunk hazaérni nagyjából, és még tankolni is kell. És beálltam ide a bokor elé, hogy ne látszódjon a kilátás. De mehet. Üdvözlet a 4x4 kaland terepjárós túráknak is. És hazafelé menet megálltunk még itt egyet drónozni gyorsan, ennél a lyuknál. Még ilyen brutális szerpentén nem jártam, gyerekek. Ez a fehér aszfalt úszik, mint a dög, és sehogy nem fogynak a kilométerek, pedig húzzuk a gázt. Egyenesen semmit nem megyünk, borzalmas. Annyira megterhelő, hogy hihetetlen. Csak kanyarul a kanyar. Brutális. Beláthatatlan kanyarok. Éjszakai élet Beretban. Jöttünk kemény 60 kilométert, ami tényleg kemény volt, főleg mint sofőr mi. Nagyon durva, én még ilyen szerpentén nem jártam maga. Biztos sokan ismerik a horvátországi fehér aszfalt, csúszós, és csak a visszafordítóból a visszafordítóba. 50 méter egyenes az nagyon soknak számít, nincs annyi, semmi, 20 méter egyenes nincs. És 65 kilométer, borzalmas kavany. És egy eredjes. Ez a rendszámát YZF06, de ez nem 6-os, az eredjes szerintem. Eljött a csere ideje. Már annyira szürkület van, lassan sötétedik, hogy ebbe a szemüvegbe menem. napszemüvegben nem lehet vezetni. És annyi eszem nem volt, hogy hozzak világos szemüveget, úgyhogy most... Cuki, rózsaszín, virágos. Na te meg repülhetsz édes. a repülésbe. Jó, én is jól fogok kinézni. Ó, de csodál. Ó, de csinos. Igen, rajtad is ilyen hülyén néz ki. Igen. Van még 48 kilométerünk. Ó, de várom, hogy vége legyen. Igen, egy 270-et megyünk ma, és abból 65 kilométer oda-vissza szerpentin. Ciao, ciao. Na, megérkeztünk végre valahára. Azt sem tudom, hogy hány óra van. 270 kilométer volt, akkor ennyit még szerintem így együtt nem is mentünk. Dehogy, ez gyilkos volt. Gyilkos volt. Nekem a kis párna az jó szolgálatot tett azért. 8:30 van. 10 óra körül indultunk el, szegény kutyák már ott odabent őrjöngenek. Ne ijedjen meg, senki, mindenkinek van neki saját WC, az egész lakó. Ja, kibírják ők simán. Ha nem mozognak, akkor nincsen ingerencia. Na, jó éjszakát nekünk! Óriási nagy a boldogság! Jó van életem! Jól van! Sziasztok! A baba is sziasztok! Tehát mind a ketten sziasztok! Ejtenénk pár szót a tegnapi motoros túránkról, ugye az Osumi szurdokot jártuk meg motorral. A mostani parkolóhelyünktől ez 270 km oda-vissza, 135-re volt a vége. Az Osumi szurdokról egy pár szó. Aki lakóautóval akar menni, teljesíthető lakóautóval Berat felől,
de nagyon-nagyon észnél kell lenni. Nagyon-nagyon csúszós, fehér, talán emlékeztek a horvátországi fehér aszfaltra, kifényesített fehér aszfalt, 10%-os lejtők fölfelé, lefelé, és 65 km szerpentin, tehát készülni kell. Nem lehetetlen, de olyan ne menjen oda, aki nem érzi magát biztosan az úton a lakóautóval, nagy autóval, nagyon húzós. Csedunted is? Igen. Hát mi lakóval nem mertünk egyébként így az útvonal terv alapján, azt mondtam, hogy inkább megnézem motorral, akár mekkora táv is. Be tudtam volna menni, nyilván ki is tudtam volna jönni, utólag már látom, hogy a legvégén van egy nagyon bomba parkolóhely, gyakorlatilag az Osumi szurdoknak a völgyében. Nekünk szerelvénnyel ráadásul elég kockázatos lett volna. Őszintén leszek, nem bántam meg, hogy itthon hagytam a lakóautót. Magát a szurdokot látni kell. Amit kell tudni, hogy a nagyjából az utolsó 20-25 km az, ami igazán érdekes. Előtte csak egy hatalmas folyómeder, de az utolsó 20 km miatt, a látvány miatt megérik kimenni. Ugye látunk mi is lakóautókat, tehát nem egy teljesíthetetlen dologról van szó. Az, hogy megérje, nekünk már az inger küszöb elég magas. Én azt mondom, hogy nem biztos, hogy megérne egyébként még egyszer ennyit, de valakinek meg biztos. Tehát olyan megnézed egyszer, és azt mondod, hogy úristen, gyönyörű, ámulatba ejtő, tényleg Európa Grand Canyonja, de igazából úgy nem tudom, 10 perc után azt mondod, hogy én mindent láttam itt. Az úton, ahogy mész, nagyon sokfelé nem lehet a szurdokba belátni, rálátni, mert tele van bokrokkal, fákkal. Van egy-kettő ilyen kilátópont, ami ki is van építve, valamelyik kevésbé. Hát a legvége a legérdekesebb egyébként, tényleg ahol álltak ott lent a lakóautók, annál az étteremnél, addig tulajdonképpen nagyjából ugyanaz. De azért a parkolóért nagyon sokat kell tenni, tehát ezt komolyan mondom, hogy ez vezetéstechnikailag az egy igen komoly útszakasz. Sajnos tele is van emlékhelyekkel, nem olyan egyszerű. Nem olyan egyszerű, ráadásul a helyiek egész egyszerűen megállnak a kanyar közepén, azt ennyi. Tehát semmi további nélkül, lezárják az utat, megáll egy autó, találtunk egy autót keresztbe, ami elgurult valahonnan. Tehát ilyenek. Tehát nem probléma, és ezzel nyilván nagyon nehéz számolni ott a fehér aszfalton, meg a szerelvénnyel, meg 3,5 tonnát megfogni, azért ott észnél kell lenni. Mindenki eldönti magába, nagyon húzós, nagyon húzós. Ezeket be kell kalkulálni, hogy nekünk is ugye volt egy olyan szituáció, hogy utat javítottak, az autók leparkoltak, és egész egyszerűen még egy személyautó éppen, hogy elfért volna, egy lakóautó ott kizárt, ott akkor állsz egy fél órát, amíg mindenki arrébb áll, mert az az egy útvonal van. Annak jó, aki nem tudom, biciklis túrázik például, vagy sokat túrázik gyalog. Aki gyalogtúrát szereti, meg mászni, meg szép helyeket látni, annak bomba. Lakóautóval szerintem 1-2 nap ott és körbejárod, de mondom, ettől ez még gyönyörű. A legközelebbi város az körülbelül 3-4-5 kilométerre van, tehát annyira nincsen messze, be lehet menni a boltba, ilyesmi, ha úgy van, azért örülök, hogy megnéztük, ezt is láttuk, de szerintem soha a büdös életben nem fogok még egyszer oda elmenni, főleg nem motorral. De akkor búcsúzunk, folytatjuk a további kalandokat. Folytköv. Sziasztok! Ciao. És indulás. Ciao.